Üdvözlet mindenkinek itt az infobubble.hu weboldal, illetve a TikTok csatornán. Ezúttal néhány hírt szeretnék bemutatni, most megpróbáltam őket csoportosítani úgy, mint hogy ezek a mese kategória, fantázia, tudományos fantasztikum, amivel az embereket képes a világot uraló és irányító elit folyton terelni egyfajta irányba, elhitetni velük, hogy nem ott élnek, ahol valójában élnek, és ez fontos lenne megérteni mindenkinek, mennyire abszurd a szituáció, hogy az emberek nem is tudják, hogy hol élnek. Úgy értem, hogy nem is ismerik a világot valójában, ahol élnek. Csak azt tudják a világról, amit a hírekből, illetve a tanulmányai során magukhoz vesznek. Azt gondolni, hogy az a teljes igazság, amit mi megtanulunk az iskolában, vagy ami a hírekből érkezik, az elég naív, meg ostoba végső soron, hisz miért is gondolnánk azt, hogy az a csoport, akiről mindenki tudja, hogy korrupt, úgy értem, hogy a politikusok egy nagy része Magyarországon, nemzetközileg Európában, a világban, mindenhol korruptak ezek az emberek. Miért feltételezzük róluk, hogy ők egy olyan rendszert hoznak létre, ami a mi érdekeinket szolgálja? A többség nem gondolkozik ezért, hát nem tud rájönni arra, hogy az egész egy átverés, ami körülöttünk zajlik a világban, de hát ha ezek a videók segítenek annak a néhány embernek, aki ide téved és belebotlik ezekbe. Mielőtt belevágnék ebbe, megkérnék mindenkit arra, hogy lájkoljátok, illetve osszátok meg tartalmainkat, melyeket megtalálhattok Infobubble, illetve Yahoo útja néven TikTokon, Instagramon, YouTube-on, Facebookon, valamint weboldalainkon, és ha hasznosnak, értékesnek találjátok munkánkat, akkor támogassátok, azt köszönöm azoknak, akik ezt megtették eddig. Nagyon fontos meglátni azt, hogy legalábbis én így jutottam el ide, hogyha mindig azt kérdezik, hogy én hogy jutottam el ide. Engem érdekelt az igazság, nem érdekelt engem a hit soha. Az, hogy mi van Istennel, az ő dolgaival, a Bibliával, vagy egyáltalán bármilyen Istennel, az engem egyáltalán nem érdekelt soha. Viszont ami érdekelt, az az igazság, hogy vajon mi lehet a világban. Egy ponton felmerült bennem a kérdés, hogy mi az értelme az életnek. És ez feltételezem, hogy sokakban ez ott motoszkál ez a kérdés. És csak esetleg nem néznek rá, vagy nem foglalkoznak vele. Ha elkezdene vele foglalkozni bárki, csak feltenni a kérdést magának, hogy mi értelme van az életének. Nem arra a klisére gondolok, vagy arra az elcsépelt dologra, hogy jaj, mi az értelme az életnek, semmi értelme az életnek. Arra, hogy valójában mi az, amiért megszületett az ember. Nem tudom, hogy biztos vagyok benne, hogy az atya az, aki elindította bennem ezt. Ez 1000%, hogy én elkezdjek ezen gondolkodni. Elindítaná ezt sok más emberben, csak a többség ellenáll annak, hogy rámenjen erre, hogy boncolgass ez a kérdést. Kezdjük ezzel, mert erről már volt szó most, szóval így neveld a lapos földesedet, kalandozás egy összeesküvés elmélet világában. Nem is hiszem, hogy a többség elgondolkozik azon, hogy esetleg nincs igaza. Őszintén szerintem nagyon ritka az, hogy az ember elgondolkozik azon, hogy hát mi van akkor, hogyha mégis igaza van annak, aki arról beszél, hogy a föld lapos? Azt mondja, hogy így neveld a lapos földesedet. Az a lényeg, hogy mikor ostobaságról van szó, mindig az jön elő, hogy jaj, mert vannak, akik azt gondolják, hogy a föld lap. Nem is gondolkozik az a többség azon, hogy mi van akkor, hogyha ezeknek az embereknek igazuk van, és ők azok, akik ezt jól tudják, és mi vagyunk azok, akik ostobák is meg vagyunk vezetve, akik azt gondolják, hogy egy gömbön élünk. Ami egy ostoba gondolat, valljuk be őszintén, csak meg ellentmond a valóságnak, amit látunk magunk körül, csak elfogadjuk, mert így vagyunk programozva. Nem azért, mert valaki erre rájött magától, nem ébredt fel senki, úgyhogy ha szerintem egy gömbön élünk, mert minden, ha körülnézek, az most egy gömbön élünk. Szóval visszatérve a cikkhez, már eleve ugye úgy kezdődik, hogy így neveld a lapos földesedet, ami erősíti mindenkiben azt, hogy aki ezt elfogadja, az ostoba és nevelésre szorul. Ez visszacsatlakozik oda, amiről beszéltem korábban az oktatási rendszerrel kapcsolatban, hogy belénk nevelik azt, hogy akarjunk alkalmazkodni ahhoz, amit a többség gondol, és azt fogadjuk el helyesnek. Így vagyunk szocializálva, így vagyunk programozva, mint organikus droidok. És a többség úgy is éli le az életét, meg úgy is viselkedik, és ezt nagyszerűen meg lehet figyelni a közösségi média oldalakon, különösen a TikTokon, hogyha valaki figyeli ezeket a
az élőadásokat, ahol itt droidkodnak, meg NPC-skednek az emberek, az nagyszerűen példázza ezt. Tehát, ha azt mondja, hogy ha a cím valami lekezelőt sejtett, az csak reklámfogás, valójában pont a lekezelés ellen fogok kiállni, valamint egy laza ismeret elméleti terepsétára hívom az olvasót. Elismeri ő, hogy ez a cím ez szándékosan ilyen derogáló. Természettudomány látványosan hatástalan szerszámnak bizonyul, amikor ideológiai furkosbotként kezdjük lóbálni. Arról beszél, hogy hiába támadják ezt a lapos föld dolgot a tudomány eszközeivel, ez lepereg ezekről az emberekről. És én ezt javaslom mindenkinek, aki hisz a Biblia igazságában, és azt állítja, hogy ő az alapján rendezi az életét. Nem fogadhatjuk el azt, amit a tudomány állít, amennyiben az ellenkezik azzal, ami a Bibliában le van írva. Tudom, hogy ez bizarul hangzik, de ez visszamegy oda, amit eddig elmagyaráztam. Mindenki úgy van programozva, hogy elfogadja azt, amit a többség állít, azt, amit a hatalom meghatároz igazságként. És ennek ellen kell tudnia állni annak, aki hosszú távon akar járni ezen az úton. Megkérnélek arra benneteket, hogy osszátok meg videóinkat, illetve lájkoljátok azokat, hogy több emberhez eljusson az üzenet. Köszönöm! Amennyiben adótok 1%-ával támogatnátok munkánkat, megtehetitek a Yahoo útja egyesületen keresztül, ehhez minden adatot megtaláltok az Infobubble, illetve Yahoo útja összes felületén az interneten, valamint ennek a videónak az információs sávjában, és köszönjük azoknak, akik ezt megtették eddig. Amennyiben a teljes videót szeretnétek látni, az infobubble.hu, illetve a yahooaútja.hu weboldalon ez elérhető.